Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Mindsbuild következő, azt hiszem 6. részében. A mai videóban a túlgondolásról fogok beszélni. Megpróbálom bemutatni a folyamatát, azt, hogy engem hogyan szoktak ragulájtani ezek a spirálok. Bele is vágnék, és nagy meglepetésetekre egyébként egy pozitív oldalát szeretném először bemutatni, mert úgy gondolom, hogy van amúgy pozitív oldala is. Ez a pozitív oldal az, hogy csomó dologgal sokkal elővigyázatosabb vagyok emiatt, mert már előre látok magam előtt ilyen-olyan forgatókönyveket, hogy egy adott dolognak milyen következménye lehetnek, akár rövid, akár hosszú távon. Emiatt van az is, hogy még nem szívtam egyszer sem cigibe, pedig lassan 20 éves leszek. És egy csomó minden más dolgot is meg tudok emiatt így állni. Úgy gondolom, hogy ebben az egy dologban segít nekem sokszor. Ennél több pozitívumot viszont nem tudok elmondani róla, mert ezen felül csak rombolja az életemet. Úgy gondolom, hogy minden ilyen túlgondolásom egyébként a múltba vezethető vissza, tehát minden olyan dolognak, amit túl szoktam gondolni, az a múltból ered, mert akkor ért valamilyen csalódás, vagy valamilyen sérelem, és sajnos így védekezik az agyam. Az esetek túlnyomó többségében az ilyen túlgondolásaim azok mindig a barátaimmal, vagy akármilyen más kapcsolatomon belül szokott lenni. Mindig chat üzenetváltások közben vagy után. Van egy ilyen rossz szokásom, hogy mindent túlanalizálok, és túl mélyen belemegyek mindenbe, és elkezdek azon gondolkozni, hogy az adott illető az miért mondhatta az adott dolgot, és sokszor lyukadok ki ott, hogy csak azért ért velem egyet bizonyos dolgokban, vagy azért támogat engem, vagy azért akar segíteni, mert csak nem akar megbántani. Akármennyire is erős a bizalom, és akármennyire is régóta tart már az adott barátság, nem tudok máshogyan viszonyulni, mert ezek a túlgondolások sohasem szándékosak. Mint ahogyan mondtam, az agyamnak ez egy védekező funkciója, legalábbis feltételezem, mert mindig a döntéseimet akarja befolyásolni, és egészen addig örülök is neki, amíg ez a döntés ez csak egy olyan dologra vetül ki, hogy most beleszívok egy cigibe vagy sem. De amikor egy egész éjszaka telik el azzal, hogy XY miért mondhatta ezt, az egy idő után mentálisan már nagyon kimerítő tud lenni. Azt is megfigyeltem már, hogy mindig, amikor van egy ilyen jobb időszakom, akármilyen tekintetben, akkor egy idő után ezt is felismeri az agyam, és elkezdek olyan gondolatokat kapni, hogy ennek az időszaknak hamarosan vége lesz, és le fog záródni, és minden vissza a nullára, a kezdetekre. Ezt is nehéz kezelni, mert csomó dologban sikeres vagyok már, viszont mégiscsak beleszól a sikerbe a túlgondolás, és elhiteti velem, hogy ennek a sikernek hamarosan vége lesz. Természetesen eddig még soha egyszer semminek sem lett vége, és szépen lassan már tanultam kezelni ezeket a túlgondolásokat is, és mindig arra gondolni, hogy ezeknek a dolgoknak semmilyen valóság alapja nincsen. Örülnék, hogyha ez egyébként a túlgondolás közben is működne, vagy akkor megpróbálok arra gondolni, hogy az egész csak egy mese, de sajnos erre a szintre még nem jutottam el, és abban sem vagyok biztos, hogy létezik ilyen szint. Úgyhogy a legfontosabb igazából az, hogy azt meg tudjuk érteni, hogy az ilyen túlgondolásainknak legtöbbször semmilyen valóság alapja nincsen. Az agyunk csak játszik velünk, átver minket. Ne higgyetek ezeknek a dolgoknak, és próbáljátok meg ti is tudatosítani magatokban, hogy nem igaz, amit ilyenkor gondoltok. Én köszönöm szépen, hogy ismét velem tartottatok. Hamarosan jön ennek a kis mini sorozatnak a folytatása, mert szeretném megmutatni nektek, hogy nálam mibe futott ki ez a folyamatos túlgondolás, és az, hogy egyáltalán nem foglalkoztam vele, hogy sohasem próbáltam meg semmit tenni ellene, mert azt szeretném, hogy ti tanuljatok az én hibámból. Sziasztok!